Erre az évre a terved, hol és mikor, merre a nagyvilágban találkozhat veled a kereső? Hát az évet itt köszöntöttem az USA-ban, a New Yorkban, New York meg városában, és ugye itt kezdtünk, itt debütáltunk most 2020-ban. Mikor hazamegyünk, akkor Magyarországon lesz körülbelül 6 előadásom, és február elején már Svájcban vagyok. Majd újra Magyarországon, ugye Budapesten minden 3 hétben van előadásom a Milton Friedman Egyetemen, ami a Zsigmond Király Egyetem volt a 3. kerületben, minden 3. hétben vagyunk, és Magyarország nagyvárosait járom be, majd bejárjuk a Nagy Magyarország területét, ez a felvidéktől kezdve délvidéken át Székelyföldig, ugye ezt bejárjuk, majd utána megyünk Hollandiába vagyunk kint, Hollandia, Angliában vagyunk kint, Szlovákia, tehát most így papír nélkül engednek, hogy ennyit, és ezek az előadásaink, és nagyon sok lelki gyakorlatot tartunk. A lelki gyakorlat van egy unikum, egy különleges sok év munka, és szerintem a spirituális létezésünk csúcsa, és szerintem sok embert fog egy új irányba elindítani. Ez a Bölcsek hatalmának nemes misztérium, március 7-én Budapesten fogunk benne debütálni, és nagy valószínűségem, hogy jövőre ide is kihozzuk ezt hozzátok, a ti világotokba. És emellett ugye a papi képzésünket, ez a legmagasabb, legnemesebb szintű képzésnek tartom. Ugye nálatok is indul augusztusban Kanadába, Torontóba, Magyarországon ugye minden évben indítunk egy első osztályt, és hát ha valaki fölmegy a honlapunkra arcadiafényé.hu, és abból ugye tud csatlakozni a tietekre, a kanadaiba, az amerikaira, és ugye meg tudja precízen nézni, hogy minden ember, aki kíváncsi rá, fogja tudni, hogy december 30-ig Villás Béla személyesen hol jár és mikor mit tart. Mindenkit szívesen látunk ezekre a képzésekre, mi nem hirdetjük magunkat ugye újságba, rádióba, hiszünk abban, hogy nincs véletlen a létezésben, akinek kell, hogy találkozzon velünk, az fog találkozni. Biztatni szoktam ugyan őket, hogy ha úgy érzed köztünk a helyed, akkor ne engedd, hogy ebbe valaki megakadályozzon. Ha viszont nincs köztünk a helyed, ne engedd, hogy rábeszéljenek téged erre. Tehát ez a filozófiám. Sok új emberrel találkozunk. Sok egoista ember, aki úgy hiszi, hogy ő majd már több lett, mint mi, attól, amit tőlünk tanult, az úgy veszi az uticipőt és elmegy, és persze nagyon sok visszajön, nagyon sok nem mer visszajönni. Én úgy hiszem, hogy ma az egyén ebben a 21. században elvesztik. Ha megtalálunk egy olyan baráti társaságot, egy közösséget, egy spirituális csoportot, amik talán mi vagyunk, és érzik, hogy előre visz, az igazságtartalma tiszta, akkor ma egy ilyen közösséget elhagyni szerintem nem okos dolog. A egységben van az erő, efelől kétségem nincs, és mint említettem, a mi egységünkben nincsenek ilyen nagyon erős számonkérések, meg kötődések. A szabadság, ha lehet úgy mondani, én még nem találkoztam a spirituális utam alatt, biztos legalább 150 közösséggel találkoztam, aki valamit képvisel, de mindenütt ez a hozzánk tartoz, az ha. A mi közösségünkben nincs ha. Tehát értenünk, hogy ilyet megtalálunk, én azt mondom, hogy szerintem itt jó lenni köztünk. Teljesen laza. Van, akivel ugye veletek egy fél évben találkozunk. Hát igazi testvérként ünnepeljük egymást, én azt hiszem magyar mindünk számára. És ugye én azt hiszem, hogy ez a típusú közösség, ha akarja az egyén, akkor lehet szorosabb, többet találkozunk, ha akarja lazább. Tehát nincsenek benne számonkérések, és nem kérdezzük meg mikor, hol és minek, senkitől semmit. Ha jönnek viszont kérdeznek, akkor segítenek. Tehát a 2020 egy nagyon érdekes év lesz az emberiséget illetően. Ha nézzük a számok alapján, és a számok azért nem hazudnak, 2 meg 2000 a világon mindenütt, 4 Magyarországon, néha 5, ugye, 2x2, és ez az anyag száma, tűz, víz, föld, levegő, ez a 4 elem száma. Ha lehet úgy mondani, ebben az évben élő ember majd nem azt fogja keresni, hogy miből lett a 4 elem, hanem az, hogy a 4 elem beküszködés. Ha megértem, hogy miből lett, akkor csak egyet kéne megérteni, nem a 4-et. És ugye a spirituális út, és amit mi tanítunk, az pont erről szól, az egyet értsd meg, és akkor 4-ben tudsz játszani, nem pedig küszködni és harcolni. A 4-es szám az, csak nézzük a 2020 januári történeteket.
Január 1-én olvasom, Norvégiában plusz 18 van. A polgármester azt mondja, hogy fjordokba fürdik. Képzeljétek, ilyen soha nem volt. Ott ilyenkor mínusz 30-40 fok. Soha. Tehát soha emberöltő óta nem volt. Nézzük Ausztráliába az óriási tüzeket. Nézzük, az Amerikai Egyesült Államok elnökét el akarják mozdítani a helyéről. Most itt vagyok nálatok, 2 napja kiderült, hogy az egész orosz miniszterelnökséget menesztette Putyin. Egy új alapot tett az egész ország vezetését, és még január 20-a van. Értitek? És még ennyi hátra van. És ugye amikor én ezt elmondom, hogy a 2020 az, ami a szó nemes értelmébe, de ami brutális változásokat fog hozni. De a változás, embertestvérem, most neked szólok, csak arról fog szólni, hogy te még inkább korlátozva légy, még inkább felügyelve és irányítva, és valamilyen szinten rád fog ülni a hatalom. Nem engedi, hogy ébredj, nem engedi, hogy másképp gondolkozz, hogy másfele menj. Minden szinten, mindent tudni rólad, körbevenni, bezárni, uralni. Tehát ettől precízebb, tökéletes rabszolgaság nem létezik, ami most vár az emberiségre. Én ezt így látom. Most spirituális embernek lenni majd 2020-ban, ahogy eddig volt, ahhoz képest sokkal nehezebb lesz. Oly mértékben rabolják le majd az emberi tudatot a problémákkal, a küszködéssel. Ha lehet úgy mondani, az életed minden pillanatában menni, csinálni azt, hogy tudjál enni, és a fejedet le tud valahova hajtani. És még az embernek ilyen problémái vannak, addig nem keres azt, hogy honnan jött, hova tart, minek van itt, és ki az utazó. Pedig az egésznek ez lenne az értelme. Ha ezt megértenénk, akkor minden játékká válna. Ilyen egyszerű. 2020 arról fog szólni, hogy a nehéz körülmények között megtaláljam azokat a testvéreimet, akik kívánnak ébredni. Én kívánnak az ébredés útján maradni. Ma 2020-ban ez se lesz könnyű. Aki már ott van és ott maradni. Segíteni őket, hogy legyen erejük, legyen belső tisztaságuk, ahhoz, hogy ezt megcsinálják, és azokat, akik erre vágynak, találjuk meg. Találjam meg én, és találják meg azok a tanítványaim, akik többek között is vagytok, akik már érzik ezt a belső nemességet, ezt a belső csodát, és érzik azt, hogy ha menni akarok egy úton, egyedül unalmas. Meg kell találnunk azokat a társakat, akik tiszta szívvel, őszintén tudnak velünk jönni, és hajlandóak tanulni, megérteni, előrébb lépni. Ez ugye ma már egyedül kevés vagyok ebbe a világba, most itt van a világnak ez az ajándék, ez a világháló, ugye ez pro-kontra, hat így is, úgy is. De a ti dolgotok is az, hogy ezt együtt vigyük tovább, együtt repüljünk ebben a úgynevezett lehetőségeknek hol a tiszta kék egény, hol pedig a mocsarában. Nagyon szépen köszönjük, Mester, Köszönöm hogy én is. időt töltöttél velünk, és szakítottál erre a kis interjúra időt. Kedves testvérem, nem hogy szakítottam és nem hogy szántam, én szívesen ülnék veletek non-stop itt és tenném a dolgot, tudod te is, mint emberekkel is szívesen lennék, mint spirituális emberekkel is. És mikor ez nyilvánulhat meg bennünk, mikor ez jöhet ki belőlünk, attól nemesebb időt ölt és nem létezik. Az idő minden körülmények között egy korlát, nem csak a spirituális ember számára, a fizikális számára is. De ha mégis nemességgel tudom megtölteni, akkor mégis, ha figyeld meg, elszállt az idő. Akkor az idő valahogy nem jelent nekünk se korlátot, se lehetőséget, és ráadásul még nincs is. Érthető? Tehát úgyhogy én köszönöm nektek, hogy igényeltétek ezt, és valamilyen szinten szét kívánjatok ezt osztani ebben a világban. Legyen áldás rajtatok, nagy lesz, siker lesz, tegyétek, szórjátok szét. Ez az a csodálatos mag, amit én fénymagnak, igének, Istennek, és ha lehet úgy mondani, az ő gyermeke csodálatos megnyilvánulásának tartok, ami kijön már belőlem, és meg kijön belőletek is. Köszönöm szépen.